Sokáig hittük, hogy a barlangok rejtőző birodalma, a sötét termek, a titkos járatok és a több ezres denevérkolóniák háborítatlansága örök. De az ember kíváncsisága egyre közelebb férkőzik ehhez a zárt és törékeny környezethez. A Humanita természetvédelmi projekt keretében ezért kezdtük vizsgálni, milyen hatással van a turisták jelenléte ezekre az élőhelyekre. Többféle emberi zavarásos tényezőt vizsgálunk, milyen hatással vagyunk az élőlényekre, védett területekre, a Natura területekre, és az egyik projekt a Miskolchoz közeli barlangnál, a Kecskelyuknál zajlik. Ez a triászkori mészkőben kialakult forrásbarlang közel fél kilométer hosszú. Nem csak földtani érdekessége miatt nevezetes, a bükki kultúra értékes leletei és gazdag élővilága is különlegessé teszik. Itt azt próbáljuk megfigyelni hangrögzítő eszközökkel, kameracsapdákkal, hogy az emberi zavarás egy ilyen településhez közeli barlangban, ahol több ezer denevér él, milyen hatással lehet az emberi zavarás. És sajnálatos módon az itt élő kolónia valamilyen szinten tolerálni kénytelen ezeket az antropogén hatásokat. A barlang denevér faunája 9 fajból áll. A szaporodó állomány meghatározó részét több ezer hosszú szárnyú denevér és kereknyergű patkós denevér adja. Így Magyarországon ugye 29 denevérfaj él, részben átfedően, részben pedig egymástól elkülönülően különböző hangfrekvenciákat használnak, ugye tájékozódáshoz, rovarok elfogásához. Attól függ, hogy melyik faj, nagyjából be is lehet határolni. A denevérek hallása rendkívüli, így a legkisebb nessz is hatással lehet rájuk. De vajon milyen zajok zavarják meg leginkább ezt a több ezres kolóniát? Ahogy igazából lépünk, súródik akár így a köveken a cipő, ennek is van egy jellegzetes hangja, ami egyfajta zavaró hatás lehet. Nyilván itt az emberi beszéd is, egy nagyobb kolónia esetén az, hogy közelítünk, rájuk észrevesznek minket, ez is egy ilyen spontán emberi zavaró hatás lehet. Hát arról meg ugye ne is beszéljünk, amikor ilyen vandalizmusból fakadó problémák lépnek fel itt a barlangba. Akár az, hogy az állatokat direktbe zavarják, kővel dobálják, bottal piszkálják. Van ugye, hogy tudatlanul barlang bejáratánál tüzet raknak, ez kifüstöli a denevéreket, és akkor kénytelenek elhagyni a szálláshelyet. A turizmus hatásai között nem csak a zaj, de a fény is komoly zavarást jelenthet a denevérek számára. Téli álmok során a legkisebb inger, egy hirtelen fény vagy hang felébresztheti őket, ami azonnal felpörgeti anyagcseréjüket, és gyorsan felemészti a túléléshez szükséges zsírtartalékaikat. Nyáron, a szaporodás időszakában a megzavart kolónia széteshet, a kölykök magukra maradhatnak. A folyamatos zaklatás stresszt, kondícióvesztést okoz, sőt, az állatokat arra kényszerítheti, hogy elhagyják élőhelyeiket. Mindez nem csak az egyedek túlélését, hanem a teljes populáció fennmaradását is veszélyezteti. Hát a projektben ugye azt vizsgáljuk, hogy az itteni központi helyen levő kolónia, amikor bejönnek ide az emberek, akkor ugye fölriadnak a denevérek. Elrejtettünk egy hangfelvevőt, ami az emberi zajt is, az emberi lépészzajt, az emberek beszédzaját is fölveszi, illetve a felriadt denevéreknek a hangját is rögzíti, és akkor ezeket az információkat próbáljuk összefüggésébe látni. Egy-egy hétvége alatt több száz látogató jön be a barlangba. Több alkalommal volt már arra utaló jel, hogy itt probléma volt, tehát agyonverték a denevéreket. Akár nagyobb kolónia is sajnos feloszlik, ilyen esetben azokra az alternatív szálláshelyekre próbálnak átmenekülni az állatok, amiket ők is ismernek. De nem minden faj talál új menedéket. Egy kolónia szétesése sokkal többet jelent, mint néhány elveszett egyed. Az egész ökoszisztéma sérülékenyebbé válik. A viszolygás biztosan a denevérekkel szemben. Eleve ugye titokzatos, mivel éjszaka repülnek, az ember közvetlenül nagyon ritkán látja, illetve hát azok a babonák, amik korábban ezzel a fajcsoporttal kapcsolatban voltak, valahol még viszojgást kelt az emberbe. A denevérek köré font babonák sokáig félelmet ébresztettek, pedig a természet egyensúlyában pótolhatatlan szerepet töltenek be. Az összes hazai denevérfaj védett, illetve jelentős részük fokozottan védett, testsúlyuknak akár harmadát, felét képesek rovartömegbe elfogyasztani.
Ezzel igazából egy olyan biológiai eszköz áll az ember rendelkezésére, amivel rengeteg olyan vegyszert, rengeteg rovarírtószert tud megspórolni, úgyhogy közben saját magát, illetve környezetét az ember például nem mérgezi, mert a denevérek ellátják ezt a feladatot. A denevérek ősidők óta fontos szereplői a természet egyensúlyának. Rajtunk múlik, hogy békés otthonaik fennmaradnak-e, vagy a zaj, a fény és a kíváncsiság lassan végképp elnémítja ezeket a barlangokat.